A város vezetése folyamatosan tárgyal az intézmények vezetőivel, az önkormányzat által gondozott területek felújítása érdekében. Ma az Öreghegyi plébánia közösségi házban jártak. Az egyház mindig fiatal, még akkor is, hogyha a kopott imakönyvek szegélyezik az utat az oltárhoz, hiszen egyszer magába hordozza a régmúlt értékeit, vagy azt az örök értéket, amit Jézustól kapott, amit Istentől kapott, és ugyanakkor pedig mindig próbál korszerűen a saját korának megfelelően közvetíteni ezeket az értékeket. Adott esetben ez a külső megjelenésben is kifejeződik. A példaértékű összefogás eredményeként dr. DNS-nél Fluk Györgyi, Östör Anna Mária, Deák Lajosné és Horváth Miklós Csaba képviselők összefogásával újulhat meg a plébánia kerítése, környezete és a mellette elhelyezkedő buszmegálló is. Csodákat nem tudunk művelni, csak akkor, hogyha összefogunk. És tényleg nagyon köszönöm a képviselőtársaimnak, hogy segítenek itt a plébánia környezetét rendbe tenni, megújítani ezt a kerítést, a buszmegállót, mégis egy méltó környezetbe emelni ezt a katolikus templom környékét. A kötetlen hangulatú beszélgetésen az is kiderült, a közjó érdeke ma is fontos hívőknek és nem hívőknek egyaránt.